Esti lovaglás Pédra hátán. Képzeld el, hogy már este van a lovardában. A nap lement, de az ég még halvány narancs és lila színekben világít. A levegő friss, kicsit hűvös, és a széna illata lassan keveredik az esti csenddel. A legtöbb ló már nyugodtan pihen, de az egyik boxnál valaki még ébren van. Fédra. A fjordlovak különlegesek, erősek, nyugodtak, és mindig olyan érzés mellettük lenni, mintha mindent értenének. Fédra felemeli a fejét, amikor közelebb lépsz. A fülei feléd fordulnak. Szia, már vártalak, mondja nyugodt hangon. Nem hangosan beszél, inkább úgy, mintha a gondolataidban hallanád. Megsimítod a nyakát, a szőre puha és meleg. Ma nem edzeni jöttünk, mondja Fédra. Ma csak lovagolunk egyet a csendbe. Felteszed a kantárt, belülsz a hátára, és kilovagoltok a lovardából. Fédra lassan, lépésben indul el. A mozgása ringatózó, egyenletes. Minden lépésnél érzed, ahogy a tested egy kicsit jobban ellazul. Érzed, ahogy ellazul a hajas fejbőröd, a homlokod, a halántékod, a szemhéjad, az arcapró izmai, a nyelved, a tarkód és a nyakad. Érzed, ahogy ellazul a mellkasod, a hasad, az oldalad, a hátad. Ellazul a derekad, a csípőd és a feneked is. Érzed, ahogy ellazul a két lábad, és ellazul a két kezed is. A vállaid lejjebb engeded. A légzésed lassú, mély és egyenletes. Mintha a nap összes feszültsége lassan lecsúszna rólad. A lovarda mögött egy rét kezdődik. A fű magas, puha. A szél halkan mozgatja. A tücskök már elkezdtek ciripelni. Egy darabig csak csendben mentek. Aztán Fédra megszólal. Tudod, miért szeretek este lovagolni? Miért? Kérdezed. Mert ilyenkor a világ végre lelassul. Napközben mindenki siet. Az emberek, az autók, még a gondolatok is. De este minden megnyugszik. Fédra léptei egyenletesen haladnak tovább, és ilyenkor az ember és a ló könnyebben figyel egymásra. Egy kis dombra értek. Fédra lassan felkapaszkodik rajta, majd megáll a tetején. Innen látni a sötétedő völgyet. A lovarda fényei pici csillagokként világítanak a távolban. A hold éppen feljön az égre. Ezüst fény borítja be a mezőt. Nézd csak, mondja Fédra. A réten néhány másik ló is áll. Nyugodtan legelnek. A lovak tudnak valamit, amit az emberek néha elfelejtenek. Mit? Hogyan kell egyszerűen csak lenni? Nem kell mindig gondolkodni, nem kell mindig sietni, nem kell mindig mindent megoldani. Néha elég csak lélegezni. Fédra vesz egy mély levegőt.
te is. Be, és ki, és be, és ki. A vállad egy kicsit lejjebb ereszkedik. A kezed lazán pihen a kantáron. Érzed? Kérdezi Phédra. Igen. Ez az, amikor a világ végre csendes lesz. Egy darabig csak ott álltok. A szél lágyan mozgatja Phédra sörényét. A fjordlovak jellegzetes, kétszínű sörénye a holdfényben világít. Aztán Phédra újra elindul. Most már még lassabban. A lépései ringatóznak. Jobbra, balra, jobbra, balra. Mintha egy nyugodt hullámon ülnél. A gondolataid is egyre lassabban mozognak. A rét végén egy kis erdőszél van. A fák sötéten rajzolódnak ki az ég előtt. Ott megálltok. Tudod, mit szeretek benned? Kérdezi Phédra. Mit? Hogy amikor lovagolsz, figyelsz. Nem csak irányítasz, figyelsz. A lovak ezt mindig megérzik. Megérzik, ha valaki siet, ha valaki ideges. Azt is megérzik, ha valaki nyugodt. Ma este nyugodt vagy. Megsimított Phédra nyakát. Ő halkan kifújja a levegőt. Most lassan visszamegyünk. A lovarda felé indultok. A kapu már közel van. Leszállsz a nyerekből, és még egyszer megsimított Phédra nyakát. Ő lehajtja egy kicsit a fejét. Holnap is itt leszek. Eljössz? Kérdezi. Jó éjszakát! Jó éjszakát! A lovarda csendes. A csillagok már magasan vannak az égben. És miközben lefekszel aludni, még egyszer eszedbe jut a holdfényes rét, Phédra nyugodt lépései, és az a csend, ami körülvett benneteket. A ringató mozgás, a nyugalom, és az a tudat, hogy ha lehunyod a szemed, bármikor visszalovagolhatsz oda. Phédra mindig várni fog. Legyen csodálatos éjszakád Phédrával.